crazy, but that's fine, Barry. Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest... But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! Igen, persze eltúlélte, problémák nélkül. I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! Don't worry, your cutout is fine. Forget that! Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al! There's something moving down here! Barry, it's a taken! Use a flare, Barry! Yeah! Barry, are you alright? Na, Barry, az pont alattunk van, úgyhogy... Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Azt feltételeznénk, ugye, hogy nem sokára találkozunk vele, de nem. Sokára fogunk találkozni vele. Ott meg az Anderson farm, csak odáig kell eljutnunk. Barry, just wait for me, okay? Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. Now he's Rambo. Na, csak egy kicsikét nagy kerülőt kell tennem igazából, de különösebb probléma nincsen, mert te mindent megold, Mr. Wake. Megint borítottak egy picikét itt a dolgokon. Néhány bunkó tereptárgy az még mindig belém köt, de hát az legyen már a legnagyobb problémám. Hoppá, bocsánat! Ezt most benyomnám, hogyha nem gond. Na, ez így egészen jól sikerült, azt kell mondjam. Egy újabb papíros. When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Na. Természetesen fogunk még találkozni egy-két érdekes figurával itt még az Anderson farm előtt, de nem fogok lelőni semmiféle poét nektek. Azt azért még visszakapcsolom gyorsan. Erre, gyere! Gyere, még! Na, valahogy így gondoltam én is igazából, hogy döntetlenben kiegyeztek.
Minél messzebb megyek tőlük, igazából annál jobb nekem. Shadows crawled over the gate. I needed a light to destroy them to get through. Na, már megint. Agent Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Na szóval, van itt nekünk. Mondom, van itt nekünk. Nem itt van. Valahol van itt egy, ott van egy generátor, amit be kell nekem lőnöm. És ez pont jó lesz. Úgy és meg is sütötte szépen, azaz. Hoppá! Megúsztam igazából, nincsen vele probléma. Ajtó meg eltűnt, arra meg nem tudom, hogy van-e valami. A tök sötéten kívül, úgyhogy szerintem inkább nem megyek oda. I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice. Na, ez előrevetítő, hogy most mindenféle ellenfelekkel fogunk találkozni, mindenféle fegyver nélkül. Nem, ezt hagyjuk. Futás tovább. Gyerünk, oda be a fénybe. Ugrás, ugrás. Megúsztam. Köszike bunkókáim. Na igazából eddig ez volt az egyetlen egy alkalom, amikor abszolút minden fegyver meg egyéb nélkül dobott be minket a gebaszka elős közepébe, és ez nagyon szemétrész volt. Igen, kell nekem egy durvább zseblámpa. Azt hiszem, hogy még talán még egyfajta zseblámpa van, ami ennél egy fokkal durvább, de az már nem is zseblámpa, hanem ez a nagyon durva ilyen. Tehát ilyen 5 kilós kiégítem a retinádat lámpa, de hát majd olyan is lesz benne, természetesen. Köszike! I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Oh, köszönöm. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. És ennek is értelme lesz, hogy ki ő. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chained to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free. Na, ismételten van itt némi csapda, amit el kéne kerülni. Úgy, messzire.
Már csak azért is, mert semmiféle fegyver nincsen nálam, úgyhogy... Hű, basszus, van egy pár. Úgyhogy nem kéne, hogy most másszon a nyakamra valami rohadék. Köszönöm szépen, kiváló. Vedd már föl. Na végre. The storm raged on as the Anderson brothers walked unsteadily away from the clinic with the other patients in tow, knowing that this time they wouldn't return. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before. Igen, ugyebár minden egyes művészre valami ilyen hatással van. Köszönöm. Tehát valami ilyen hatással van ez a város. Úgyhogy nyilvánvalóan Andersonék is átestek ezen. Ó, basszus! Megint csapdák vannak a francba? Aha. Egy csapda, két csapda. Nem, felejts el. Nem, nem. Ó, te hülye bunkó. Ugorjál már föl, te idióta. Na végre. I could see the car, but there was no sight of the driver. Hello? Anybody here? Jó van, megyek, nyugi. What are you? No, don't! I'm sorry! I know you. You were in jail the other day. I went to the farm again for the moonshine, you know. It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. My buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy. Who wrote this crap anyway? I've run through every possible course in my head. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die.
I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who'll help me. I'll make it happen. Na, tehát most már tudjuk azt is, hogy drága ellenünk az hogy került ide. Danny. Ó, Danny. Na hát arra nem mehetünk, úgyhogy kizárásos alapon akkor haladjunk tovább arra, amerre ablak van. Természetesen most már autóval. Oké. De mocsok rossz ezt vezetni. Ott is van egy... kávés izé. Na, próbálok nem neki menni semminek, de egyszerűen annyira iszonyatosan csinálták meg ezt az egészet. Szóval annyira mocsok nehéz vezetni. Na, amíg ezeket nem rendeztem le, addig még véletlenül sem megyek tovább. Harmageddont kiszereti, srácok. Hülye tahó. De miért ezzel lövöm? Hát hülye vagyok én? Ó, hogy itt is van még belőle. Na, ismét egy kis fényterápia. Nem tudom, igazából ez az elemet is tölti, vagy nem? Nem, elemet nem tölti. Mindegy. Jó, hülyén nézett volna ki, tisztában vagyok vele, de azért még egy próbát megért. Na, megyek farmolni. Imádni fogjátok egyébként a farmot, szerintem rohadtul jó. Mint láthatjátok, itt van mindenféle érdekesség. Tehát rakéták, meg színpad. Damn. I'm so glad you decided to go it alone, Mr. Johnson. Shut up and shoot! Na, jönnek is a bunkók. Ow! We have to fight them all! I can set off more of the fireworks from here! Na jó van, srácok, akkor próbáljuk meg azt a részét, amikor ilyen hülyeséget dobok a nyakatokba, te meg lemész és megdög lesz.
Na, valahogy így gondoltam én is. Rohadt jó, hogy még mellette a zene is így fut. Úgy, na srácok. Még a zene is jó igazából, tehát... Ja, már hogy itt a fénybe is be lehet mászni. Jön még valami tahó? Gyerünk, hol vagytok? Hoppá! Ja, hogy ide is feljutottatok, jó van. Mi a fiúk, nem bírjátok a strapát? Ja, hogy kifolytam ezekbe a szarokból, jól van. És úgy látom, ott megúsztam. Na, ezt hívják úgy, hogy pofátlan mázli. Annyira közel álltam hozzá, hogy leverjék a vesémet. Bright Falls, rock and roll capital of America. Hú, ez szép volt. Ehhez gyönyörű szép volt. Hey, Al! This way to the farm! Na, lesz még egy-két izgalmas jelenet igazából, nem kell félni. Most az Anderson házhoz megyek, szépen átvágok ezen az egész placon, úgy ahogy van. Be tudok itt menni? Nem tudok bemenni. Barry? See, bestseller? No reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. Igen, de nem tudom, sose értettem meg egyébként az ilyen dolgokat, hogy az ilyen autogramgyűjtés, meg ilyen relikvia gyűjtés, az ilyen papír izéket meg pláne nem. Tehát oké, hogy valaki mondjuk ilyennel reklámoz egy valamit. Ooh, I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. No, így már egy kicsikét talán könnyebb lesz bejutni. Nem gondoljátok? Újabb epizód.
Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job. Kussolj már, Barry. Was this one of your episodes? In Night Springs. Tonight's episode, The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until His Highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new? He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. The weirdo in the diving suit is a dream. And the girl made of smiles and sunshine is definitely a dream. But I'm pretty sure I'm dreaming this. Well, maybe you're a really confused dream. What am I, a shrink? All I know is I'm going with the smart guys, and they say that's the guy doing the dreaming. Right there. I don't know what that means. It means we keep him happy. No sudden falls. We make sure he has his clothes on when he goes out in public. No chases where the monster is nipping at his heels and he runs like crazy, but his legs don't seem to get him anywhere. None of that. Because if he wakes up in a cold sweat... Oh... Yeah, precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Hey, something's happening here. Yeah? What's that? What? Can't you hear that? Oh, God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids. Please don't wake.